Üdvözöllek! Valószínűleg a többségnek soha nem jutna eszébe, hogy lecserélje az egér mutatót, az egér kurzort erről az alapértelmezetről valami másra, pedig erre van lehetőség, és tulajdonképpen elég egyszerűen meg is oldható. Persze a kérdés felmerülhet, hogy miért jó nekünk, hogyha megváltoztatjuk. Valószínűleg a legnyomósabb indok az lehet, hogy valakinek ez nem annyira jól látható, mert azért valljuk be, ezen a fehér alapon jelenleg, ez a fehér enyhén körvonalas egérmutató, hát nem egy nagyon látványos dolog. Ezt mondjuk le lehetne cserélni, például egy sárga színűre, ami eléggé látványos gyakorlatilag minden felületen. Vagy egyszerűen csak valakinek nem tetszik, vagy valaki kialakít egy olyan megjelenést a Windowsban, amitől ez teljesen elüt, hát akkor neki szintén ez megváltoztatható. Szóval ez könnyen megoldható. Először nézzük meg ennek a mikéntjét. Ehhez elő kéne rángatni a vezérlőpultot, amit most nem mutatnék meg, mert ez némileg különbözik a Windows 7, 8 és 10-ben, meg úgy gondolom azért ezt a többség meg tudja oldani. De ha valaki esetleg ezt nem tudná megoldani, akkor annak is lesz mindjárt megoldás egy másik erre. Hogyha ez megvan, akkor elkeresünk arra, hogy egér, és akkor itt nekem Windows 8 esetén az egérmutató megjelenésének módosítása. Látható, itt van egér tulajdonságok és mutatók. Itt láthatjuk az összes egér kurzort, egér mutatót, amivel találkozhatunk amúgy a Windowsban. Hogyha valamelyik ki van választva, és a tallózásra kattintunk, akkor itt egy másikat beállíthatnánk. Ezek a Windowsban megtalálható egér mutatók, amiket ki lehetne választani, de most ezeket nem választjuk ki. Illetve van itt egy másik, hogy séma, például Windows fekete, rendszer séma, ez az alapértelmezett méretű, de látható, hogy fekete többnyire az egérmutató. Hát már ez is éppen esetlegesen jó lehet, de most ezt sem választjuk ki. Egyelőre mégse. Illetve van egy másik program, amit majd a videóhoz mellékelek is, de amúgy le is tölthető, hogyha rákeresel, mondjuk a Google-ben, de mondom mellékelem. Itt szintén a browserra kattintva egy egér mutatót be tudunk állítani. Ennek a hátránya, hogy csak ezt az alapértelmezett egér mutatót lehet ezzel így beállítani. Ami alapesetben végül is elég is lehet, bár ugye van ez, amikor a linkek fölé állunk, ez a kéz, talán még ezt is át lehetne állítani, de most akkor egyelőre csak a sima mutatót néznénk meg. Szóval ezekkel ezt be lehet állítani könnyen, és akkor szerezzünk meg egy egér kurzort, egy egér mutatót. Hát, hogyha rákeresel a Google-ben erre angolul, akkor itt kapsz egy csomó találatot. Most nekem ez az első van itt megnyitva, másik lapon. És hát itt valóban van egy csomóféle. Na nyilván nem ilyen hülyeségekre gondolok, mint ezek itt, hanem valami értelmesebbre. Mondjuk kell neked egy sárga szín, az angolul a yellow. Rákeresel, és hát akkor itt vannak a sárga egérmutatók, illetve az ahhoz kapcsolódó, valahogyan kapcsolódó egérmutatók. Na ez például, ez nem is tűnik olyan rossznak. Ezt itt meg is jutottam egy másik lapon. Én már előre. Itt le kell tölteni, és ebben nem csak sárga van, hanem hát ilyen mindenféle színű, amint az látható. Ez a vékony kereszt jelenti, hogy amikor kattintasz, akkor a kattintás az hol érzékelődik. Nyilván ez esetben, mint látható, pontosan a mutató végében. Ahogy egyébként az megszokott a Windowsban. Ennél az alapértelmezett egérmutatónál is. Hogyha ez le van töltve, akkor ilyen CUR kiterjesztésű fájlok lesznek, illetve hát neked tömörített fájl lesz, ezt ki kell tömörítened, és itt van ez a gold, például ez a sárgás, vagy ez a rose gold. Ez néz ki, a 64-es néz ki a normál méretűnek talán. Hogyha ez megvan, akkor nincs más dolgunk, mint hogy itt a vezérlőpultban egérmutató megjelenésének módosítása, normál kijelölés, tallózás, és be kéne tallózni ezt az egérmutató fájlt. Itt vagyok én akkor, és akkor nézzük meg ezt a gold nevezetűt. Ez ilyen sárgás, hát ez nem tűnik rossznak mondjuk. Alkalmaz, és már is itt van, amint az látható. Talán mint hogy egy hangyányit nagyobb lenne, mint az aktuális. Hogyha ez nem tetszik, akkor az alapértelmezés használata. Hát igen, ez talán nagyobb, mint az eredeti. Ez nem feltétlenül baj persze. Ha ez nem tetszik, akkor itt be lehet állítani egy másikat is. Például itt ilyen, hogy blue alkalmaz, az pedig, hát igen, ez meg már elég picike. Hát mindegy, igazából most ez mint a kedvéért beállítom ezt. Alkalmaz, és akkor rögtön látjuk, ez így néznek ki jelenleg. Meg persze, a többihez is le lehetne tölteni megfelelőt, például erről az oldalról. Hát itt van rengeteg féle, hogyha rákeresel, vagy csak itt tallózgatsz. Visszamegyek egyet, akkor itt lesz egy csomó féle, hát látható, 81 oldal. Itt azért van bőven.
Megmondom, hogyha rákeresel, akkor rengeteg weboldal lesz ilyen. És itt van ez a program, ez hasonlóképpen működik, itt is be kéne tallozni a browserra kattintva. Itt vagyok most, és akkor hát nézzük meg ezt a rose goldot. Ide kéne kattintani erre a gombra, és ott elvileg megváltozott, bár a színe eléggé hasonló az előzőhöz, de megnézhetjük ellenőrzésképpen. Hát valamennyi változás talán van. Nézzük meg egy másikat. Mondjuk ezt. Így, és akkor látható, hogy igen, beállításra kerül. Szóval ez így működik, de a defaultra kattintva vissza tudjuk állítani. Hát igen, most ugye erre állt vissza, amint látható. De a vezérlőpultban ezt teljesen az eredetire is vissza lehet állítani. Így, és akkor alkalmaz. Végül oké. Okay. Tehát akár itt a vezérlőpultban, akár ezzel a programmal ezt lehet módosítgatni. A vezérlőpultos megoldás nyilván annyiból jobb, hogy itt az összes egérmutatót elérjük. Meg itt vannak ilyen sémák is. Például alkalmaz, akkor egy ilyet kapunk. Vagy ha változtatjuk a sémát, akkor oda van ilyen nagyobb, fehér, de nagyobb. Ezek közül is éppen lehet válogatni. De most visszaállok az eredetire. Így, és akkor oké. Így visszakapjuk az eredeti egérmutatót.